Üdvözöllek, a nevem Bihari László, és a ma esti menü az nyertes saláta lesz. Ebből fogjuk kikeverni azt a nyertest, aki a szójátéknak a második fordulóját megnyerte. Most először megkeverem, hogy összeérjenek a hozzávalók. Ugye el kell mondanom, hogy közel 300 helyes megfejtés érkezett be, és közel 200 nem helyes, de arról most nem fogunk beszélni. Hopp, egy kis salátalevél kiugrott. Szóval, innen fogjuk most kiválasztani azt az egyet. Itt kiestek 5-en, de hogy ők sem maradjanak ki a jóból. Visszarakjuk. Bekeverjük. És akkor jöjjön majd most az a azaz egy darab nyertes, aki 2, azaz 2 darab tanfolyamot nyer. Na lássuk. Nézzek. Balra. Nézzek. Jobbra. Keresgélek alul, lehet, hogy csak egyet húzzak ki belőle. És íme itt van. Az ő neve pedig nem más, mint Szabó Csilla, aki 2013. 8. 11-én 13 óra 53 perckor, azaz szintén munkaidőben küldte be a helyes megfejtést. Ő fog jönni 2 tanfolyamra. Gratulálok Csilla a nyereményedhez. Várlak szeretettel a tanfolyamon.